Welcome to the QFD Group Podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Jó. Szerintem beszélgessünk kicsit, ha már megkülönböztetett jellemzőkről beszéltünk, akkor érdekes lehet maga az L6, hiszen azért én mondanám, hogy ez a P6 gyártásunk, tehát ez a legnagyobb fejezet és a legtöbb kérdést tartalmazó fejezetünk az L6, mert ebben minden benne van. Igen, itt ugye belső logisztikának nevezte ezt a folyamatot, de ilyen folyamata mindenkinek van. Tehát bármilyen tevékenységet végzünk, kell, hogy legyen egy belső logisztikád, mert valamit biztos, hogy raktározol, valamit biztos, hogy ellátsz valamivel, anyagmozgatással foglalkozol. Sőt, ugye, ahogyan bocsánat a párhuzamért mindig, de olyan sok 6-3-at csinálok, ahogyan egy P6-ban is megengedő, hogy te folyamat lépésekre bonst, amikor egy L6-ot auditálsz, akkor is mondhatod azt, hogy itt vannak lépések. És így annyiszor nézed meg. Hiszen maga az L6 az tartalmazza azt, hogy bejön az áru, és egyszer csak elhagyja a céget. És mindaz a közbenső lépés, azokat te szétbonthatod ugye arra, hogy berakodás, raktározás, üzemenbeli szállítás, kiszállítás, de ezen belül is még több lépcsőre. Úgyhogy nem kell ezt egyben auditálni, ha a terület nagyon nagy, sőt, célszerű is szerintem különbontani. Jó? Az L6-ban, a gyártásban, megint nem mondok újat, akár IHTF 6.3, FIFO-FEFO. Ez továbbra is téma, és itt is itt szerepel. Itt is az volt a tapasztalata az eddigi auditok alapján, hogy a szolgáltatók azért ezt ügyesebben kezelik. Különösen a FEFO-t, ugye, ami a First Expired, First Out, tehát a lejárattal rendelkező termékeknek a kezeléséről szólna, és a vállalatirányítási rendszerek szinte kivétel nélkül képesek kezelni, tehát csak konfigurálni kell őket. Nem kötelező ugye az ilyen jellegű termékeket is a FIFO szerint kezelni, hiszen ugye beszerezhetünk egy rövidebb lejárattal rendelkező terméket később az adott beszállítótól, és ezt ügyesebben kezelték. Viszont volt egy terület, ami kevésbé jól definiálta a belső logisztikával, ez pedig a zárolt területnek a kezelése. És itt ugye azt tapasztaltuk, hogy sajnos nem mondja azt, hogy feltétlenül ennek fizikailag zároltnak kell lennie, tehát nem utal erre. És hogy is van ez a 6.3-ban? Ugye, mert a 6.3 sem azt mondja, mert sokan keresik ugye az auditor, hogy hol van a lakat. Tehát nincs lakat a kötetben, se IATF-ben, se a 6.3-ban, de azt mondja, a véletlenszerű felhasználástól meg kell óvni. Na most nem tudunk jobb megoldást a véletlenszerűre, de a 6.8-as, ahogy Ildikó mondta, nem mondja. Nem. Ő azt mondja, hogy jelöljük, különítsük el, de nem szerepel benne ez például, hogy a véletlenszerű. És felhívja a figyelmet arra, hogy az aktív készletből le kell vonni ezt a mennyiséget, tehát amit zároltál tettünk, hogy a szabadon felhasználható mennyiség ezzel csökkenjen, de ezen kívül mást nem ír elő a szabvány. Az meg ilyen gyártástervezés, alapanyag. Igen, kapacitás szempontból. Igen. De sajnos ettől többre nem hívja fel a figyelmet. Itt még esetleg beszélhetünk a tárolók tisztításáról. Ezt akartam pont hozni, mert ez maradt bennem a legutóbbi auditból is. Hogy logisztikai szolgáltató sokkal jobban tisztában van, hogy ez egy nagyon lényeges folyamat, és nem maradhatnak ilyen maradék címkék, meg hát koszos sem lehet, tehát hogy meg kell tisztítani, így van, a víztől megóvni, megszárítani, hogyha arról van szó. Ez gyengébb szerintem ez a terület, bár nem tudom, hogy látod te. Igen, egyébként önálló minimum követelményként szerepel itt, hogy az elavult címkéknek az eltávolítása, de én őszintén nem túl sok olyan auditot csináltam, nem tudom, hogy vagy az IATF-ekkel, András, már ott is ugyanígy van, ahol nem találtam volna olyat, hogy valamelyik ládán, valamilyen csomagolóeszközön ott maradtak, vagy olvashatóan, vagy kevésbé olvashatóan. A rosszabb az, hogyha olvashatóan ráadásul maradnak, még ugye egy veszélye is van. Hát ezzel találkozunk a gyártásban. Viszont itt ez egy egyértelmű minimumkövetelmény, szó szerint megfogalmaz, hogy elavult címke eltávolítás. Egy dologra azonban nem tér ki ez a szabvány se, hogy vannak ezek a vasgibók,
és ugye ezek jellemzően rozsdásodnak az időjárás behatása alatt. Arra viszont kitér a szabvány, ez tényleg benne van, hogy időjárás elleni védelmet biztosítani kell ugye a tárolókra is, meg a kiberakodás során, viszont ha ezek rozsdásodnak, akkor ugye kinek a felelőssége ezt a rozsdásodást kivonni az aktív tárolók esetében. Ugye legtöbbször hogy az OEM tulajdona, de ugye jelentenie kellene a beszállítónak, hogy a rozsdás és vonjuk ki a forgalomból, de nincs annyi a körforgásban, és akkor ugye ilyen kompromisszumokat kötnek, ami még védi a terméket, vagy tesznek bele plusz, nem tudom, védelmet. Tehát ez nem járja körbe. Hogy a termékre van-e valamilyen hatással, vagy nincs, milyen alkatrészeket tárolunk benne, és akkor ennek megfelelően kell valami rendszerre. Igen. Akkor már mindjárt bejön a megkülönböztetett jellemző. Mert ha viszont vonatkozik rá, lehet az egy ISD védelem, vagy egy hőmérséklet, páratartalom, bármi más, akkor ugye már azt úgy kell automatikusan tárolni, védeni. Ami még itt érdekes lehet, hogy így beszélünk raktározásról, és tényleg nem mondom többi a 6.3-at, hogy az 5.6-hoz kapcsolódik, de ő azt mondja, hogy olyan raktározási folyamatot működtessünk, hogy fel tudjuk mutatni a raktározási tevékenység optimalizálását. Ugye, ez egy picit tovább mutat nekem ennél, és ez szerintem szintén egy olyan feladat lesz, ami még hiányozni fog. Kéri a szabvány, tehát a raktár optimalizációt kéri, de hogy ezt hogyan valósítják meg a vállalatok. Nyilván egy szolgáltató, akinek ez a fő tevékenysége, sokkal inkább tud erre figyelmet fordítani, mint esetleg egy gyártócég, akinek egyetlen egy osztálya a logisztikai tevékenység, de alapvetően ugye a gyártás az értékteremtő folyamata. Viszont a folyamatos fejlesztés az egy kötelező folyamat, tehát akkor igazából, ha azt egy kicsit kiterjesztik a logisztikára, és ha még nem tették, akkor ez a követelmény teljesül. Örülök, hogy említetted, mert minden fejezetben említi a folyamatos fejlesztést, tehát minden egyes fejezethez kéri, hogy a folyamatos fejlesztéssel foglalkozzanak. Még egyet kér minden fejezetbe a kedvenc szavunk. Lessons learned. Végére akartam hagyni egyébként, mert még van egy fejezetünk, de ez egy nagyon gyenge pontja a jelenleg a logisztikai folyamatoknak, hogy amíg az IATF kapcsán ugye elkezdtük zömmel inkább a gyártási folyamatokra 7 éveleje óta, azóta a logisztikai folyamatokra nem nagyon alkalmaztuk. A szolgáltatók úgy, ahogy foglalkoztak vele, de ugye a 9001, ami szerint ők tanúsítva lehettek, ugye az nem kéri a lessons learned-öt, tehát ők is csak az OEM-től hallhatták, tehát csak az a nagyon szűk kör, aki közvetlen kapcsolatban van velük, de minden auditon azt tapasztaltuk, hogy ez nagyon gyenge pont, tehát borzasztó fejlesztendő terület. És akkor nem beszéltünk még a vevőmenedzsmentről. Jobb, ha tovább, hogy az L6-ban annyi minden van, hogy valójában órákon keresztül tudnánk, igen, és hát van még együnk a vevőszolgálati részünk. Itt azt gondolom, hogy szerintem mindkét, tehát mind a gyártócég, mind a logisztikai cég nagyon ügyesen kezeli a vevővel való kommunikációt. Talán a logisztikai 8D-k a gyártócégeknél még gyengébb folyamatot eredményeznek. Ahogy említettük az elején, hogy a kortúsz tudás az lehet, hogy oda is célszerű lenne, hogy a 8D, a probléma megoldás az egyik eleme a kortúsznak. Valószínűleg ez a technika, ez nem annyira elsajátított még az ő részükről. A gyártócégeknél a logisztikai területeken? Igen, az logisztikai FML-k, vagy a logisztikai reklamációk kezelésében. Igen, de nagyon jót említettél. Hogy nyúlok vissza az FML-hoz, ha nincs is? Igen. Ugye? Tehát beszélgettünk róla, hogy vannak-e logisztikai FML-k, hát ezek még nagyon hiányosak, pedig hát ugye az lenne az a klasszikus 8D módszerünk, hogy azért nézzük meg a rizikóelemzésünket. Hogy ugye klasszikusan a vevői reklamációk egy gyártó cégnél azok a terméket érintik, és az foglalkoznak kvalitis kollégák. Ellenben a logisztikai reklamáció jön, akkor az még nem feltétlenül jut el ehhez a rutinos problémagoldó csapathoz, hanem azt a logisztikusok házon belül megoldják, ahogy tudják. Próbálják, ugye nyilván kellene nekik egy módszertani támogatás, meg az a megértés, vagy ilyen átfogó rálátás, hogy ha kapok egy logisztikai reklamációt,
információt, az azt jelenti, hogy volt egy olyan kockázatom a folyamatomban, amit vagy nem vettem észre, vagy az előfordulását rosszul ítéltem meg, mert gyakrabban fordul elő, mint ahogyan eddig gondoltam rá. Esetleg volt valami detektálási módszerem, de az nem volt hatékony. Tehát, hogy mindenképpen kell vele foglalkoznom, de ugye, ahogy a Szilvi említette, ha nincs nekik logisztikai FMA-juk, akkor ugye ezt nem fogják így végig gondolni, így az ismételt előfordulást kevésbé van esélyük megelőzni. Tehát ugye az a logika, mint egy termék. Igen. Kell kapcsolatos reklamációnál. Igen. Ugye az kéne legyen a logika. Szerintem most egy kicsit megismételtük magunkat a második résszel, hogy miért kellenek bizonyos ismeretek a logisztikai auditokhoz. Mert ugye most kiderült, hogy itt mindenfajta kortúszal feladatunk lenne, sőt az se árt, ha a projektmenedzsment témakört ismerjük. Még ami eszembe jutott, hogy itt mondogatjuk ezt a kortúsz, mint valami bűvös kifejezést, ugye ez ilyen minőségtechnikai eszközöket jelent, és hát akkor mondjuk el az elemeit, hogy van eleme, ami a projekttervezéssel kapcsolatos, projektmenedzsment módszertannal, van eleme, ami a kockázatelemzésről szól, van eleme, ami a probléma megoldásról szól, mérőrendszeranalízisekről, statisztikai folyamatszabályozásról, ezt mondjuk kevésbé értelmezhető esetleg a logisztikai területen, bár ha mondjuk speciális védelmet kell a termékre biztosítanom egy raktárban például, hőmérsékletet, páratartalmat, az tipikusan ilyen eset tud lenni, hogy folyamatosan mérem és elemzem, analizálom a statisztikai módszerekkel, hogy esetleg mikor kell beavatkoznom, és akkor még kihagytam egy elemet. Termék és folyamat jóváhagyás. Így van, köszönöm szépen. Hát az igen, talán, de lesz, mert biztos vagyok benne, hogy a folyamat jóváhagyáshoz logisztikai auditokra is szükség. Szerepel is benne, mint példaként is a FAUDL 2 benne van a 6-8-ban, nagyon érdekes, hogy megemlíti. Igen. Biztos vagyok benne, hogy csak akkor fogják a jövőben átvenni a gyártási folyamatot a bármelyik vevőnek az oldaláról, ha a logisztikai folyamatokat is auditálta és rendben találta. Hát jó sok dolgot mondtatok. Ha visszacsatolunk az elejére, ugye mondtátok azt, hogy van olyan OEM, ami már beleírta a logisztikai követelményrendszerébe ezt a szabványt, illetve vannak olyan cégek, amik már ezt szerint auditálják a szolgáltatóikat vagy a beszállítóikat. Mit tud csinálni egy cég, vagy hogy lehet erre felkészülni? Tehát, vagy mi lenne az optimális módja annak, hogy egy cég felkészüljön egy ilyen auditra, ezeknek a követelményeknek a bevezetésére? De legelső javaslatunk az lenne, hogy ők maguk mérjék fel a gapet, ugye, hogy milyen messze vannak a szabványkövetelményeitől, ami nem meglepő, hogyha most nem teljesítik a szabvány összes követelményt, hiszen egy új követelményrendszerről beszélünk, és nyilván arra nehéz úgy felkészülni, hogy eddig nem volt írott követelmény. Bár akik OEM-mel közvetlenül együttműködtek, ott nagyon-nagyon sok OEM, ezt már több mint 10 éve szerintem kéri a projektek során, de mások, akik ugye a láncban, ellátási láncban messzebb vannak, ők erre nem tudtak. Tehát a gap analízist követően fontos lenne, azt gondolom, egy belső okelemzés, hogy miért vagyunk, milyen folyamatokat kell fejlesztenünk, helyesbítő intézkedések, újabb audit, amikor ugye bevezették eredményesen az intézkedéseket, és hát nem utolsó sorban oktatásra is szükség lenne, mert a teljes szervezetnek értenie kellene, hogy miről szól ez a követelményrendszer. Logikailag egy picit én fordítva. Belekérdezek, azért kérdezek bele, mert például én, amit nem tudok, na jó, mondjuk egy csomó mindent tudok, hogy mit nem tudok, de nehezen tudom elképzelni azt, hogy egy olyan gap elemzést el tudok végezni, amikor nem ismerem a követelményrendszert. Tehát én azt gondolom, hogy először talán azt, aki a gap elemzést fogja végezni, őt kéne oktatni. Vagy nem vagy nem neki kell igen. De igazad van a belső. Tehát, hogy először valamiféle kompetenciát kell valahogy szerezni, vagy házon belül kell valakit kompetensíteni, vagy be kell vonni külső kompetenciát a gap elemzéshez. Igen, az én gondolataim a külsők körül forogtak. Én azt gondolom, hogy te már erre gondoltál, mert hát azért én azt gondolom, hogy ez pont az előírás, ahol célszerű először egy külső segítséget fogadni, akiknek már valami tapasztalata van ebbe, és
is velük megcsinálni ezt a gepelemzést, vagy nevezhetjük mi egy első-belső auditnak, amely megfelel egy gepelemzésnek, és paralel ezzel egy időben, vagy előtte azért meg kell ismerni ezt a 6-8-ast mindenkinek a maga szintjén. Tehát egy nagyon fontos lenne, és ez teljesen mindegy, hogy 6-8 vagy IATF, vagy miről beszélünk, hogy először is a szervezet ismerje meg azt a követelményrendszert. Ismerje meg a menedzsment, az ő szintjén nyilván nem neki kell majd csinálni a zárolt termékek kezelését, de tudnia kell, hogy mire vonatkozik ez, és minek kell megfelelni. És néhány varázsszóról nem is beszéltünk, érdekes, hogy a lessons learned elhangzott, kockázatelemzés elhangzott, ESG elhangzott, de az egész IT. Ugye, mindenhol ott van az egész 6-8-ban, a tárgyi erőforrásokban egy nagyon erős IT háttér és szabályozottság, és még egy, ami mindenhol ott van, az egész vészhelyzet tervezés. Szépen köszönöm az elmondottakat, és akkor zárszóként még talán annyit fűznék hozzá egy QFD részről, hogy ugye van a FADE 63-as Auditor Klub, az IATF 1949-es Auditor Klub, ahol a FADE képesítéssel rendelkező auditorok összegyűlnek negyedéves gyakorisággal, és ugye mivel a rövid követelmény, ezért a 6-8-as ezeken az auditor klubokon is felmerül kérdésként, de hogyha megfelelő számú 6-8-as auditort képeztünk már, illetve megfelelő számú kolléga szerezte meg a FADE QMC-s auditor képesítést, akkor lesz 6-8-as auditor klub is, ugye? Van, ezt tervezzük, majd egy picit érintjük a 6-3-asnál, illetve, hadd egészítsem ki, igen, akkor jövőre indítani szeretnénk, hogy jelenleg pedig egy-egy kafébréken beszámolunk a tapasztalatokról, hiszen ez ma mindenkinek új, folyamatosan gyűjtjük a tapasztalatokat, az észrevételeket, és egyébként pedig a konferencián egy önálló workshopot tervezünk erről a 6-8-ról, ahol bevonnánk olyan céget, aki maga bevezette és a tapasztalatait tudná megosztani. Úgyhogy várunk oda is mindenkit majd. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Köszönjük szépen!